Van hang. Csoda, van hang. Most gondolkoztam rajta, hogy a francban nem indítottam újra a hangkeverő programot, és nem lesz hang. De van. Azért ránézek, hogy jó-e. Jó. Kivételesen most jól indult el egyből minden. Pedig csütörtök, amikor nem szokott. Mondjuk később kezdtünk. Lehet amiatt jó minden. Szóval üdv újra itt mindenkinek. Igen, mai stream egy kissé később indult, mert munkahelyen a főnököm a nyakamon ült, és miatt nem tudtam elindulni időben hazafelé. Úgyhogy emiatt most minden késett. Később kezdtem el ebédelni, meg vacsorázni is, úgyhogy ez van. Néha ilyen is van. Mondom, inkább későn kezdek ezt streamelni, feltölteni YouTube-ra úgyis ugyanakkor fogom, szóval késői stream. Folytatjuk tovább a Horizon Zero Dawn-t, és megint gondolkoznom kell, hogy a jobb vagy bal oldal. Jobb. Így a jó. Szóval legutóbb ott hagytuk abba, hogy volt egy ilyen hosszabb sztori, ugye a Zero Dawn Projectről. Megtudtunk egy csomó dolgot. És mi mindig itt vagyunk a föld alatti bunkerben, és menjünk tovább, és szerintem még fogunk újabb dolgokat találni. Ha jól emlékszem, még fognak itt kiderülni. Kapásból, hát az... Hál' Istennek szöveges, nem egyből egy rohadt hosszú szöveggel kezdi. Mi van? Szóval minden teljesen titkos, Project Zero Dawn, 3 opció elérhető jelenleg, hogy részt vesz a projektben. Indefinite Detention örökre büntetésben lesz. Vagy simán megölik. Tehát ilyen ilyen választási lehetőségek mellett nem tudom mit csinálnánk. Valószínűleg mindenki részt venne a programba. Tehát lehet válaszolni, hogy részt veszünk a Zero Dawn Project programjába. Örökbüntetésben lesz, mert ugye a Fargo Plague elkerelhetetlen. 18 hónap múlva vége a világnak. És addig egy ilyen zárt bunkerbe teszik az embereket, ahol megkapnak mindent, de ugye soha nem mehetnek el onnan, és ott fognak meghalni. Vagy ott helyben megölik őket orvosi eutanáziával 48 órán belül. Szép kilátások. Az is egy szöveges lesz. Tehát hogy próbálják úgy előadni ezeket a választásokat, hogy minél fairebb legyen, mert minél többen válasszák ugye azt, hogy részt vesznek a programba. Na ez hang. Of course I'll do it. A interjú valakivel. The damage that I don't feel worthy of it, but I will do it, absolutely. Megcsinál mindent, amit tud. This was never about your culpability. It is to me. Dr. Sobek, Margot, they were smart to get out of Pharaoh when they did, but not one of us took it as a warning sign. It just told ourselves that we're cut out for the BTRI cabals. That's the better than rapid innovation. A better at competing, better than the next guy, a better killing machine. It's just amazing how a century and a half of science fiction did nothing to swerve our species from the path of doom. I mean, I'm done with that life. I mean, I will work hard, twice as hard to earn this, for my family to have a place in Elysium.
Elysium? Milyen I Elysiumról never beszélsz? thought that there could be atonement. Sose tudod, tehát mindegy megcsinál azt mondja, megtesz mindent, mondjuk gondolom ez a csávó Fargónál dolgozott. Azt mondja, hogy megcsinál mindent, hogy kreditet kapjon a programba. Mindent azonnal csinál, legjobb tudása szerint, ha ezzel ő és a családja kap valamelyzét lehetőséget. Háló, jó estét neked is! Egy másik interjú, a másik fickóval. Ja, ez ugyanaz a fickó. For your protection, would you like to discuss how you're feeling? Sure. Hogy érzi magát. Surprised. No, flabbergasted. Like my own man would say, flabbergasted. That vein pumping in his forehead. I thought you people were just completely underprepared for a spaceflight project. Teljesen azt hitte a csávó, hogy valami űrhajót építenek, amivel ugye ilyen kolonizáló hajószerűen kilövik az embereket az űrbe. Ehelyett ugye valami teljesen másról van szó. Azt mondja, készen arra, hogy elmenjen, de az nem lehetséges. Bármi, amit mondanak itt, az minden nem lehetséges. Úgy látszik, hogy neki nem tetszett az a 3 választás. És akkor még egy interjú, egy másik. If you're still nauseous. No, the inhibitors have kicked in. I can't feel the back of my tongue. I wish I could tell you I'd believe in this. But the damage is too great, too extensive. Vár elhinni, amit mondanak igaz, azt mondja, már túl sok minden runt szét, és túl sok pusztítás végeztek a robotok. Sometimes it never comes back. És azt mondja, hogy az élet nem mindig talál utat, valamikor soha nem jön vissza. Like us. That's our reward? A buried city full of terminal patients waiting out the clock? You grow old together with your loved ones. Ez az egy lehetőségük van, hogy ott várnak majd a halálra együtt a szeretteikkel, nem igazán örül neki. És mindenki sterilizálnak, hogy ne legyen szaporulat, hogy ne szaporuljanak. Azt mondja, hogy 2000 ember 100 évig is fenntartani elég energia igényes, nem hogy még hogy szaporodnak meg azokat is. I'm sorry. Finish it. Medical euthanasia. I want no part of this. I just nem akar ember részt venni, nem akar semmit se csinálni velük. Akkor inkább öljék meg. Inkább az eutanáziát választja. Inkább meghal, mint hogy részt vegyen a torban. A francberről nem volt szó. Azt mondja, intruder. Ráadásul persze, hogy mindegyiknél milyen fegyverek vannak ezeknél. Feel that tomorrow. You provoked the sun prey. Bejött az állam. Fia, én honnan szeretetek olyan fegyvert? Aha, onnan szerzek ilyen fegyvert, már tudom. Vagy nem, bassza meg. Jó sűrű por van? Azt kell, hogy mondjam.
Na honnan kezdi újra vajon? Onnan, ahol az előbb kezdtük. Oké. Intruder! Get her! Whatever you do, don't die now. Silence, bazd meg, ez egy nagyon informatív beszólás volt. Bármit is csinálok, nem most halljak meg. Kergetőzünk a bácsival? Nem elő. Na így jó lesz, így fel tudom venni, mert így dobta el. Ez itt teljesen tökéletes. Nem tudunk átmenni a lyukon. Power's down. Is there another route? I've done this before. Just need my focus. Szóval nincs áram az ajtóba. És hogy ilyen már volt máskor is, és a fókusszal megoldjuk. De mennyi infó van itt mindenhol infók vannak amúgy, az a baj. Zero Dawn. It is art in a way. Ez egy művészet lényegében. But there is so much unfairness. Why was I chosen? Was it decided by committee? By algorithm? My family mi választotta vajon ki? Miért pont őt választották? Számítógépek, vagy programok, vagy valaki kitalálta? Yes. I met a man, another historian. Szóval valami történészek. Kiderül miért vannak amúgy ezek itt. I enjoyed schooling them, but maybe I went in too hard on this poor counselor. She was cute and just going down a checklist after all. Couldn't expect her to see how ridiculous Zero D's ambitions are. God's own budget thrown at a kid playing with a holograms. Hát ez nem tudom mit magyaráz, ami hülyeséget, hogy a csajt fel akarta szedni. I hashed it out with them, what the point of Artemis was. I made it clear I wasn't on board for a global zoo. We haven't exactly proved ourselves to be great custodians in the past few thousand years. So the idea of a reconstituted biosphere, well, it's horrifying, isn't it? A complete horror show. We have no right to take a best guess at this stuff. But the alternative? Nothingness. Azért mondja, hogy ugye nem sok választás van. A másik lehetőség az, hogy semmi. He's got a passion to him. He's hot-blooded. So I said I'll do it. Ez jó hosszú, nem? I'll put my all into this, literally. When the project is done, I'll take the medical option, thank you. Counselor said I might change my mind. Nem igazán. I told him that he didn't know me very well then. For life's sake. I'll do the dirty work. But I want no part of this pathetic attenuated future on offer. I'm an outdoors man. Never did like the feel of solid state lighting on my skin. And a wee bit of a claustrophobe anyway. Most kinyitotta az egyik ajtót. Maybe there's a storage area nearby. I'm done with Brett's incompetence, okay? Ez mitől indult el? Hey, I'm done with Brett's incompetence, okay? Somehow, he managed to install an H-emitter node backwards. Everything's in reverse. I don't get paid to clean up Brett's messes. If you want it fixed, send him up to storage for a new emitter, not me.
park around. Ha azt akarják, hogy megjavítsák a cuccot, akkor küldjék őt, ő javítsa. Hát figyelj, minden játék fizetős, ezt is megvettem, szóval... Kis pénzért vettem ezt a játékot. Sőt, ugye a második részt megvettem most elővételbe. Ami most fog kijönni. Found one. Looks intact. Picture. That should do the trick. Now let's get that De door ott volt open. fent valami kincs. Bazd meg, mész vissza. Vissza kell menni. Sajnos vissza kell, hogy menjek. Hát van ingyenes játékom is persze, de főleg Epic-en szoktam úgy nagyon sok játékot leszedni ingyen. Ugye az Epic Gamesnek minden hétre van egy új ingyenes játéka. Pont ma csütörtökön jön ki mindig az új. De mindig a csütörtöki napokon van azok az új játékok. És az olyan, hogy egyszer megveszed ingyen, és talán megtartod örökre a játékot. Úgyhogy Epic Games-en, nem is tudom, hogy 200 játékom így. Azt a többi nem nagyon kell, hát sokat nem vezettünk. Hagyhattam volna nyugodtan. Fel, balra, le. Jobbra, fel. Ez azért meg körbe megy. Na mi? Az Isten nem jó. Fel, balra, le, jobbra, fel. Istenem. Fejjel lefele van a szöveg. Tehát le, balra, fel, jó, mindig pont ellentétes irányba. Mindegyiken fordítani kell kettőt. Mi most amúgy valami ezével szoktunk játszani. Találtam egy ilyen ingyenes MMO stílusú játék, de nem RPG, csak ilyen vágyunk megnesítsd magad. A fazon is se tetszik neki. Le, balra. Ez balra. Fel, jobbra. Ám könnyíti meg a dolgunkat, van? Na végre. Door should have power. Now to see what lies beyond it. Szóval nézzük, mi van az ajtó mögött. Szóval most azzal kezdtünk el játszani, egy ilyen ingyenes játék, az a cím, hogy Palia. Beta verzió még. Hát nem rossz, elmegy. Mi lenne az ajtó mögött? Még többen nem mi? Persze, of course. Eclipse. They're here. Az Eclipse-esek. Kerüljem őket el. It's up there. Second floor. Can you reach it? Szóval itt van Gaia a második emeleten. El tudom érni, és azt mondta, hogy hát akkor nem kerülöm el őket. Akkor el tudom érni. Csöndesen akartam megölni. You can't evade the
Az robbanni fog. Vannak... Ó, hogy ne lennének, mi miért ne lennének többen? Hát... Contact! Ő is mellé ütött. Azért azt röhögöm, hogy lehet vele kanyarodni. Csúszás közben. A villámlós anyádat! Pízt összeszedjük. Ja, annak a halálfejesnél van valami durvább cucc, hát pont nem látok oda, hol van. All of it! That's the last of them. Structural failure. Or not. Mi az, hogy mégsem? Better not be one of ours. You will not escape, Shadow! Power of the Shadow! Die! Fuck. The Shadow will reach you wherever you go. Inaccessible. Elevators non-operational. Stairwells have collapsed. Lead them! Ja, ezen maradt. Die, Yeah. apostate! Hajj meg te inkább, jó? Room's clear. For a moment, anyway. Then get moving. You have to find Gaia. Könnyen beszél, bazd meg a Silence. Rádión keresztül beszél hozzánk. Nem neki kell végigmásznia itt, megölni mindenkit. Csupa treasure box. Amúgy is egy köcsög csávó ez a Silence, csak még nem tudjuk. Save these for the trail. Na, szerintem ott jöttem be. Gyógygombát összeszedjük. Na, megint egy hologram lesz. Ez az ajtónak az alja. A holoprojektor. Hello, I'm Margot Shen, and this is Hephaestus. As the name might tip you off, this is going to be the subordinate function that Gaia will use to make lots and lots of robots. Her personal forge. Except, it's not that simple. Ő lesz, aki védi Gaiát. You probably noticed that only about a third of you are robotics engineers. The rest, experts in machine cognition, virtual heuristics, that stuff. Well, that's because we aren't going to be the ones designing and building robots.
Szóval azért vannak robotikához és mesterséges intelligenciához az élő emberek is, mert ők fogják megtervezni azt a robotot, ami jó robotokat tervez. Hogy teljesen nulláról kell kitalálniuk a robotokat. Hephaestus isn't really the forge. It's more like the knowledge of craft and ingenuity of a mastersmith to wield the hammer. Kovács lesz most, mint a görög mitológiában, hanem ő tudja a modulokat csinálni, amikből össze lehet rakni bármilyen robotot, amire egy szükség van Gájának. És állatra hasonló módokat találtak ki, tehát hasonlatokat hasonlóan rakják őket össze. So, yes, time to get started. Let's do this. I don't get it. Tehát ők tervezték ezeket a robotokat, amelyek kimászkálnak. If Gaia was designed to save life, why would the robots it makes attack people? Perhaps it loves some forms of life more than others. The derangement. The machines weren't always so angry. Szóval annyi Shiloh, hogy azért ez furcsa, hogy ha arra tervezték Gáját, meg a robotokat, hogy az emberiséget újra teremtse, akkor miért ölik az embereket? És akkor mondta, hogy igen, volt ez a derangement nevű esemény, és hogy előtte minden robot barátságos volt, de utána történt valami, és elkezdték ölni az embereket. De mi történt, és miért? Full Steam. Na ezt Elizabeth Sobek írta ennek a csajnak, hogy ki kell konzultáljon, mielőtt véglegesítenek bármilyen tervet. But of course, the birthing places of Gaia's machines. De milyen alakokról beszél? Tehát én nem értem, miről beszélünk most. Aztán látta ezeket az alakokat már valahol, és a Cauldronokban ilyen robotok vannak. Ja, hogy ezek? Ez a nagy. Mi az, amit nem tudunk felvenni? Gyógygombát nem tudunk felvenni többet? Jó hangzik. Semmi. Ki tudjuk innen, nem. Végén át nem lehet kiolvasni az adatot belőle. Szerintem mi úgyis oda megyünk. I think this is it. Elizabeth Sobek's office. But it's sealed off. Ez Elizabeth irodája, de úgy tűnik, hogy le van zárva. Ja, ezeket én lőttem le. No, mit voltak ezek meg rajta? Careful now. És majd itt van az Eclipse is, persze, hogy itt van. Úgyhogy hasonlunk. Olyan lenne rossz vadászni őket. Ha, nem tudok kilőni, jó van. Akkor nem vadásszuk le őket. Hát, csak lefele tudunk menni. Honnan jöttünk? Kurvára évnek tűnik. Welcome to Apollo, the collective memory of the human species and the wellspring of knowledge for future generations. Ez az emberi tudomány összes tudását őrzi.
Until recently, I was director of the International Collective Memory Institute in New Tehran. És már mielőtt a Forged elindult volna, ő akkor is ezzel foglalkozott, hogy a kulturális és történelmi tudást gyűjtötte össze. The ultimate embodiment of a lifelong passion, albeit under the very worst circumstances imaginable. The challenges before us are immense. Specifically, we will have to design and implement 4 major initiatives simultaneously. First, the construction of data repositories in cradle facilities around the world ensuring redundancy. Több helyen, több darab ilyen adattárolót kell létrehozni, hogy megmaradjon mindenképp az adat. 180 millió emléket meg ilyen nézét kell adattal tárolniuk. Több nyelven. Az igen. The only medium capacious and durable enough to safeguard it without degradation for the centuries to come. Fosszíliák DNS-ébe kódolják bele az adatokat, mi az egyetlen adattárolási forma, amit ismernek, hogy több évszázadig fennmarad benne az adat. És az Apollo-t is fejlesztik, hogy önmagát tudja fejleszteni. És hogy átjön az irányítás a terraformációs rendszer fölött. Nem csak a múltat kell megőrizniük, hanem a magot is létrehozzák, amiből egy új tudás jön majd létre. Há, bassz, nem semmi. Azok is vannak egy páran. Szóval aki ismeri a sztorit, meg aki elég okos, az már rájöhetett, hogy igen, tehát az a kurva nagy terv, hogy létrehoznak AI-okat, amik eltárolják az emberiség minden tudását, embereket klónoznak, és ezeket a újonnan klónozott embereket megtanítják az elmúlt emberiség tudására. Hogy ne visszen el az információ, és képesek legyenek használni a gépeket, meg a dolgokat. De ahogy az lenni szokott, valami félre sikerül. Valaminek mindig félre kell sikerülnie. Hol látnám, hol a feje, bazd meg. Nem ott volt a feje. Azt most meghallották. Miért vannak ezek mindig odáig az árnyékkal? Én is azt mondom, menj körbe, bazd meg! That's the last of them. Alone once more. In what should have been a cave of wonders. Look around. See if anything is left. Nézzek körül, van alatta valami? Hát, jó van. Azért ilyen hamar meghaltak tényleg ennyien. Aztán egy csomó volt, nem? Hát több volt ennél az embernél. Tényleg ez egy olyasmi hely, mint amit a Forge-okba találtunk, Cauldronokba.
ahol ugye nagyban gyártják a robotokat, de hogy amik ott készülnek robotok, azok az embereket ölik. Amik itt készültek volna, azok arra voltak tervezve, hogy újra teremtsék az életet. Dr. Sobek, please archive this testimonial in Apollo. Cross-reference to all mentions of my name and Operation Enduring Victory. My name is General Aaron Harris. From 2060 to 2066, I served as the chairman of the Joint Chiefs of Staff, the highest ranked officer of the United States Armed Forces. The tenure of my command included strategic planning and oversight of Operation Enduring Victory, a falsehood perpetrated on the civilian populations of the United States and other nations during the last 14 months of life on this planet. Before the Pharaoh Plague, I did my job and did it well. Jó, azt lelőm, ezt már hallottuk, egy az évben ugyanezt hallottuk az ő irodájába. Welcome to Hades, Zero Dawn's Extinction Failsafe Protocol. Itt van Hades. The ultimate killer app. Now, I know what you're thinking. Tökéletes gyilkoló alkalmazás, hát oké. So why give her a subordinate function, only purpose of which is to wipe out life all over again? És hogy azon gondolkozhatunk, hogy miért van, hogy a Gályának az életet termenti újra, egy olyan részlet csinálnak, ami ölni képes. És hogy újra teremteni az egész bioszférát nem olyan egyszerű. I mean, imagine your Gaia 200 years from now and this new biosphere growing, it's all gone wrong. Ugye képzeljük, hogyha a természet rossz irányba indult el, 200 év múlva ott van Gája, próbál újra teremteni mindent, de minden ilyen mocsaras vagy olyan lények vannak, hogy nagyon ellenségesek, nem elég az oxigén, stb. És ugye ezeket valahogy ki kell írtani. Az a lényege, hogy akkor Gája ugye félrelép, és Hades, aki a háború ismere a görögöknél, az kinyírja az újrakezdett bioszférát, az újrateremtett bioszférát, hogy utána Gája újra tudja teremteni a világot. Hades takes the biosphere back to zero. Square one, blank slate. And then, only then, does it hand the steering wheel back to Gaia and say, try again, old girl, and better this time, or semmi nem marad. Isten átadja az üzenetes Gájának, hogy újra teremtse a világot. És ez valamiről úgy hangzik, mint ami most folyik. Tehát mintha úgy gondolnám, hogy kiáll, hogy nem jó irányba halad az egész processz, ami kint folyik az újra népesítésbe, és ki akarnának nyírni mindenkit, hogy újra Gája legyen az irányítás. Mondjuk ez érdekes, igen, tehát kérdezi is Aloy, hogy a Hadesnak ez az eredeti célja, akkor miért akarja őt megölni? Tehát mintha önálló életre kellett volna, és ő akarja újra teremteni a világot úgy, ahogy ő szeretné. És fél, hogy Aloy ezt meg fogja állítani. Hát azon a programozók veszek ennek. Corruption minimál. És nem tudom, hogy ezt hogy akarták, hogy ki irányít kit, melyik AI melyiket. De hogy valami nem úgy sült el, ahogy kéne, az biztos. 666. submission. Tehát úgy veszik fel az emberek emlékeit, hogy amúgy holografikus felvételt készítenek róla, amit elmesélik a dolgokat. És ezt tárolják le, mint adat. Ami azért elég brutál. Welcome to
you, Eleuthia, the crown and king of Gaia's subordinate functions. For it is by Eleuthia that the human race will continue to exist. I am Patrick Brochard-Klein, the alpha in charge of this program. Now let one thing be perfectly clear from the outset. Eleuthia is not a genetic engineering project. Our goal is to preserve the human genome. Diversity, literally frozen in time. The genetic quintessence of our species, unmodified. Under my watch, our activities and initiatives will comply with the 2034 clone provisions and the 2048 Raleigh Accords. Hogy utána lehessen őket klónozni, és a gyerekeket ugye az AI-ok megtanítanák, és azzal azokkal az emberek népesítenék újra a Földet. It is far from trivial to me. The practical challenges before us are staggering in scope and nagyon durva feltételeket kell teljesíteniük, ugye a mennyire komplex és mennyi mennyiségű adatot kell tárolniuk. Ugye meg kell őrizniük a fedezsejteket is, hogy ugye valamiből lehessen majd klónozni az embereket. To say nothing of the breakneck construction of cradle facilities at sites around the world. És a világon mindenhol kell ilyen helyeket csinálni. Úgyhogy Cradle a bölcső. Let us begin. Le volt nyűgözve, hogy milyen cuccokat csinálnak itt. Figyelj már, ez... nem. Hittem egy pizé lesz, egy power core. Mindig gyűjteni kell, még mindig nincsen csak egy darab. Hát, próba meg tesztek. Ez a supply crate, nem tudom, hogy egyáltalán kell valamit felvennünk. Mire van ebből nekem szükségem? Ott egy ilyen klónozó tartály. What I think they are? Artificial wombs. Machines to spawn a new generation of human beings. Igen, tehát ez az, amire gondolunk, ez egy klónozógép, ami mesterségesen embereket tud létrehozni a lefagyasztott embriókból. Cradle facilities. Elizabeth said a new generation of humans would be spawned inside such places. She did. All Mother Mountain. It was one of them? There's only one way to be sure. Haha. Élő egyből ezt kérdezte, hogy... Corrupted Alpha Registry. I need to search Elizabeth's office. Tehát most Élő azt kérdezte, hogy ugye ahol ő született, a Mother's, mi a neve? Cradle-be, vagy mi az Isten, hogy ő ugye egy gépből jött ki. Az ajtón egyszer csak így ott kint volt a csecsemő. És hogy lehetséges, hogy az a hely, ahol ők az népe lakik, az is egy ilyen Cradle, egy ilyen bölcsőhely, és az is egy ilyen cloning facility, ahol klónozzák az embereket, és akkor ő nem is igazából a semmiből született, hanem ő is csak egy gépen klón. És ugye az megmagyarázná, hogy miért egyezik a DNS-e 99,95%-ban Elizabeth szobjekkel, mert ő Elizabeth klónja. Would benefit from antilopinae morphologies, though caprid forms show superior load-bearing capability. You're a quick study, Gaia. Dr. Sobek, as I have conducted this comparative analysis of mammalian morphologies,
I've gathered extensive data on the Quaternary extinction Kurva, hogy álmom event. beszélnek egyszerre, de... Tehát most így az AI beszél... And your assessment? Szobjekhez... Gaia? Szobekhez... Ja, az már Gaia? Logically speaking, Gaia the AI? extinction was a natural consequence. And yet... I find the loss of megafaunal species unaccountably sad. That they passed forever into oblivion causes me to experience a grief that is difficult to describe. Am I malfunctioning? Ja, hogy gyászol valami fajt, amit talált a történet során, amik elvesztek, és soha többé nem kerültek elő. És... hogy szomorú emiatt. És kérdezte Elizabethet, hogy most ez mit jelent, hogy nem jól működik, vagy mitől szomorú ő. És Elizabeth meg nagyon örült neki. Mi a faszért örül az, hogy az AI-nak van érzelme? You will undergo a brief period of unconsciousness during relocation to Prime and final statement. Elizabeth, may I speak outside protocol? When you're back up and running at the new site, Kérdezte, we'll hogy bring the választ, subordinate kérdezte functions valamit online a and see where we protokollon stand. kívül. Elizabeth, I detect Szóval nagyon úgy érzi, hogy nagyon stresszben van, jó van? I'm fine. I realize that circumstances compel us to launch earlier than we hoped. But all Tudja, hogy már sokkal hamarabb kell indulni, mint őt tervezték. De azt mondja a Gaia, hogy minden teljesen jól működik, és teljesen megbízhatóan működnek. És már hogy elpusztult a külvilág, azt mondja, nem lehet kimenni a hegyen kívülre anélkül, hogy űrruhát viselnének. És most Elizabeth azon izé, hogy mi van, hogyha valamit téved, és nem lesz minden úgy, ahogy terveztek, és nem lesz újra élet. És azt mondja Gaia, hogy ő hisz Elizabethben, és tudja, hogy csak jó lesz. Meg fogják tudni csinálni. Hol frázok el nekem menni amúgy most? Pure logic won't cut it, Ted. To pull this off, Gaia's going to need to have some skin in the game. It has to care. What if it runs amok? Ja, logika nem elég. Gaia-nak éreznie kell. All I'm saying is give it a kill switch. De a csáva azt mondja, hogy legyen egy kill switch, amivel le lehessen állítani. You talk like it's a child. What if it becomes a monster? Azt mondja, olyan beszél róla Elizabeth, mintha egy gyerek lenne. De jó, hogyha egy szörnyé változik, hogy állítják meg? Ugye most attól félnek, hogy ugyanaz lesz, mint a Faró robotjaival. És Gaia is azt mondja, hogy nem számítható, hogy hol fog ő fejlődni. Jeez, Liz, just do what it says. És Gaia is azt javasolja, hogy legyen valamilyen safeguard, ami le tudja őt állítani, hogyha bármi rosszul sülne el. Azért ez mi durva, tehát így saját magára mondja, hogy öljék meg lényegébe. Hát mit kell még itt látnunk? Ja, ki kell nyitni az ajtót, de hogy addig nem lehetett. Tényleg ez lesz a szax. Szóval az a gond, hogy mindenre gondoltak, csak egy dologra nem, egy katasztrofális napkitörésre. És volt egy ilyen hatalmas nagy napkitörés, és az Odyssey Mission teljesen megsemmisült, hogy fellőttek egy teszthajót, ami elhagyta volna a naprendszert, ugyanígy programmal, az Apollo programmal, az Apollo AI-jal, meg megtermékenyített petesejtekkel, hogy ott keres valami másik bolygót, ahol létesíthető élet, és ott telepítse be azt.
És az egész űrhajó megsemmisült. Egy az egybe minden oda veszed. A metaveszed, az pénzért lehet adni. The Alpha Registry master file. Az Alpha Registry mesterfája, a fő fájl. No signs of corruption. Azt mondja, teljesen van, nem látszik rajta semmi sérülés. With this, I can restore the registry at the hatch inside Allmother. Open it. Go inside. Mondja, ezzel a szülőfolyában visszaállíthatja a regisztert, mert ő azon megsérült. És... Are you really so naive? There will be no who waiting for you there, Aloy. Whatever birthed you into the world was a what? És Aloy azt mondja, hogy kinyitja az ajtót, és ott fogja bent várni Elizabeth Sobiek. Több ezer év telted azóta, tehát nem lehet. És mondja is Silence, hogy teljesen naív Aloy, hogy azt hisz, hogy egy ember fogja várni. Mert valószínűleg valami gép hozta létre, és a kérdés inkább az, hogy milyen gép, és miért. You need to get out of there. What you found is too valuable. You're too valuable. És jön az Eclipse, és mondja Silence, hogy amit találtunk, az túl értékes, úgyhogy mindenképp ki kell menjünk innen élve. Itt a csávó. Kedvencünk. És már dobja is a bombát, nagyon örülünk neki. Megvédett az üveg vajon, vagy nem? Still alive. Na, még él. Csak basz, elkapta. Erre nem emlékeztem, hogy el is kapnak. Szóval elkapta Aloyt. Úgyhogy szerintem mielőtt itt jön, mert én szerintem tudom, hogy mi fog jönni. Mielőtt nagyon belebonyolódunk, tartok erre egy szünetet. Erre fel kell készülni, basszus. Ez durva lesz. Pár perc és jövök.